egyszer volt, hol nem volt. Élt Magyarországon egy ember, aki katonatiszt volt. Volt annak egy fia, akit úgy hívtak, hogy Márton. Márton is beállt katonának, és mivel nagyon kitűnt ügyességével, hamarosan hadnagy lett belőle. Aki nem lép egyszerre, nem tart rétes testére, s pedig a rétes nagyon jó, katonának az való. Teltek múltak az évek. Egyszer a sereg egy várhoz érkezett, a vár tövében egy koldus didergett a hidegben. Tisztul, segíts rajtam! Úgy fázom, és éhes is vagyok. Sajnos a pénzem átfogyott, de van egy kis kenyeret, hogy szívesen neked adom. Köszönöm a kenyeret, de még úgy fázom. Reggelre meg vagyok itt a hóesésben. Tudod mi? Segítek rajtad. Félbagálom az én jó meleg köpenyemet. Egyél libát, egyél már, nézd a napot, lemegy már.
idő, új püspököt kellett választani a városban. Az emberek beszélgettek, hogy kit is válasszanak püspöknek. Van egy katona a városban, úgy hívják, hogy Márton. Ő mindenkit segít, nekem is segített almát vinni. Nekem segített vásznát vinni, nekem segített szeretet vinni. Nekem segített szeretet vinni. Nekem segített libát terelni. Nekem ennit adott, és a meleg köpenyét, a meleg fele köpenyét nekem adta. Nincs jobb ember Mártonnál, válaszunk ott püspöknál. Meghallotta ezt Márton. Nem akarta ő, aki híres legyen, és hogy püspök legyen. Elbújt egyet a libák között. Mincet, madár, mint a rút, nem kell neki gyalog út. Télen, nyáron mezít lát, úgy kiméli a csizmát. Mincet, madár, mint a rút, nem kell neki gyalog út. Télen, nyáron mezít lát, úgy kiméli a csizmát. Sötétedett, az emberek lámpást fogtak, és keresni kezdték Márton. Márton, hol vagy? Márton, hol vagy? Márton, hol vagy? Márton, hol vagy? Gá-gá, itt van! Gá-gá-gá, itt van! Gá-gá-gá, itt van! A libák elárulták Márton. Az emberek kérlelni kezdték. Márton, legyél a püspökünk! Márton, ilyen szépen kéritek, nem bánom, elvállalom. Meg is választották püspöknek. Neve napján lámpionos felvonulással ünneplik Márton.